Misi testvérnek hívnak, és most vegyük fel a habitust. 1. Sziasztok! Egy kicsit rosszul vettem fel a habitust, úgyhogy most kezdjük előről, jó? Először is fel fogom venni a tunikát. Gyakorlatilag az egész habitus Szent Ferencig vezethető vissza. Szent Ferenc egy nagyon gazdag ifjú volt, aki gyakorlatilag az evangéliumi szegénységet választotta, felvette Krisztusnak az életformáját, és azt mondta, hogy olyan ruhába akar járni, mint annak idején a mezőgazdaságban dolgozó emberek. Szóval a díszes ruháját egy nagyon egyszerű ruhára cserélte le, és így született meg a ferences habitus. Ennek már több mint 800 éve. Tehát ez a része a tunika, a ferences habitusnak, tele van rejtett zsebekkel, amit látjátok, itt van egy nagyon kis praktikus tolltartó benne, és még itt is vannak ilyen különleges zsebek itt a vonaljában. Most épp az egyik van egy öngyújtó, látjátok, egy öngyújtó van nálam, azért, mert egyébként kémia tanárként is dolgozom, úgyhogy még egy, hát itt meg egy prezenter van, látjátok, ezzel szoktam a kémia órákon vetíteni, nagyon jó, és következik egy úgynevezett kapucinum, ez különálló rész, ezt fel lehet venni, általában meg szoktuk csókolni, fel is veszem, és végül pedig következik a korda, amely nem más, mint egy ilyen egyszerű kötél, amelyet a derekunkhoz oda kötünk, és van még egy különlegessége neki. Méghozzá azt, nem tudom, hogy észrevettétek el, hogy 3 darab csomó van rajta. Ez a 3 darab csomó, azt szoktuk mondani, hogy el ne felejtsük róla rendesen étkezni, ugye a reggeli, az ebéd meg a vacsora erre szokott emlékeztetni minket, de valójában nem, a szerzetesi fogadalmakra emlékeztet bennünket, az engedelmesség, a tulajdonnélküliség és a tisztaság, ez a 3 fogadalom a miénk. Úgyhogy nagyjából ennyit szerettem nektek volna mondani. Isten áldjon titeket, és emlékezzetek meg rólunk ferencesekről. Szeretettel köszöntünk benneteket ezen az ünnepnapon. Gottfried Katalin, Hedvig nővér vagyok, Boldogasszony iskola nővér. A budapesti rendházban élek. Középiskolás koromban én is abba az iskolába jártam, ahová most ti, sveticses voltam. A Svetics kápolnájában született meg bennem a döntés, hogy jelentkezem az iskolanővérek közösségébe. Szeretnék szerzetes nővér lenni. Itt áll mellettem Szalai Rita, 8. diák, a budapesti testvériskolából, a patronából. Hogyan jut el egy fiatal lány, egy fiatal fiú arra az elhatározásra, hogy Istennek szentelje életét? Mindannyian elérkezünk az életünkben ahhoz az időszakhoz, amikor választanunk kell. Megházasodom, családom közösségében élek és ott szolgálok, vagy szerzetes leszek. Isten minden embert meghív egy útra. Hogyan jut el ez a meghívás egy lányhoz, egy fiúhoz? Isten változatosan hív. Van, aki a Szentírást olvassa, és megszólítja őt Jézusnak egy mondata, jöjj, kövess engem. Van, aki meglát egy szerzetest, megérinti őt annak életpéldája, és azt mondja, én is így szeretnék élni. Van, aki csendben figyel, imádkozik, Isten jelenlétében van az oltári szentség előtt, és ott kitisztul számára, hogy Isten őt szerzetesnek hívja. Gaudete, gaudete,
napom. Az egészségügyben minden nap meglepetéseket tartogat, és szülésznőként még inkább elmondhatom ezt magamról. Váratlan helyzetek elé állít az élet. De szerencsém van, mert egy megtartó közösségem van, 5-en lakunk egy házban, innen indulok ki minden nap, és ide jövök minden nap vissza. Az ő imádságuk és az Úr szerető jelenléte az, ami engem megtart. Szent lelkes közösség révén nagyon fontos számomra, hogy a Szentlélekkel együttműködve, ráfigyelve tudjam végezni a munkámat. Amikor becsöngetnek a családok, apuka szokta mondani, szülni jöttünk, mi csak mosolygunk, hiszen tudjuk, hogy a nőé az érdemi rész, ő fog szülni. Ilyenkor próbálom leginkább segíteni őket, egy jó légkört teremteni, amiben otthon és biztonságban érzik magukat. Ezt mind úgy tudom csinálni, hogy a Szentlélekre figyelek, hogy meg tudjam érezni, mi az, amire leginkább nekik szükségük van, hogyan tudom őket leginkább segíteni, belülre figyelni, és ebből a belső Isten kapcsolatból jelen lenni számukra. A szűzanyát is beszoktam hívni a szülésekbe, hiszen ő az, aki leginkább tudja azt, hogy milyen is szülni. Őt szoktam viccesen asszonytársi segítőnek hívni, és tudom azt, hogy minden egyes elmondott ima közelebb viszi a családokat ahhoz, hogy egy szeretetteljes légkör tudjon kialakulni, hogy bátorság legyen, és így ebben a szeretetteli légkörben megszületik a gyermek, és én ennek tanulja lehetek, és ezt nagyon szeretem látni. Hálás vagyok azért, hogy szociális testvérként, szülésznőként dolgozhatok. Dicsértessék a Jézus Krisztus, Rita nővér vagyok Kőszegről, Domonkos nővér. A hétköznapokban hajnal 4 órakor kelek fel az ágyból. Igen, jól hallottátok, 4 órakor. Hát bevallom, valamikor nekem is nagyon nehéz. De az első dolgom az mindig a kápolnába vezet. Körülbelül 1 órát töltök ott az Úr Jézussal, csöndben. Kívülről semmi nem látszik, de az igazi történések az ott belül zajlanak. Ott beszélgethetek az Úrral, elmondhatom neki a bánatomat, az örömömet, mi vár rám aznap az iskolában, ahol tanítok, vagy mi foglalkoztat most éppen, milyen nyügöm van, vagy milyen öröm ért. De van, hogy nagyon álmos vagyok, alig látok ki a fejemből. Van olyan, hogy inkább ilyen morcos vagyok, senki ne szóljon hozzám. Nem baj, akkor is így megyek oda, ezt tudom adni ott az Úr Jézusnak. Ezután a nővéreimmel együtt közös imádság van, majd szentmise, és mindannyiunk számára körülbelül 7:30-kor kezdődik a tanítás, mert egy iskolában dolgozunk, általános iskolától középiskoláig, kollégiummal. Mindannyiunknak megvan a maga feladata. Én vezetőként és hitoktatónként dolgozom az iskolában. Felsősöknél és a gimnáziumban vagyok. Nagyon szeretek a gyerekekkel együtt lenni. Nagyon szeretem az órákat. Nálunk van úgynevezett lelki óra, amikor a diákok tehetik fel a kérdéseiket. Az, ami őket foglalkoztatja, azt próbáljuk körüljárni, megbeszélni. De az, hogy ott legyek velük teljes valóban, ehhez nekem szükségem van a reggeli imára, az Úrral töltött együttlétre. Én ezt kívánom nektek. Kedves fiatalok, sok szeretettel és örömmel köszöntelek benneteket. Fabián Mava Salam Béla vagyok, verbita szerzetes és Kongóból származom. Ebben a kis videóban szeretnénk veletek megosztani vagy beszélni arról, hogy mint a szerzetes, mint a verbita, mi az én küldetésem, mi az én tevékenységem.
Hallottátok már, biztos vagyok benne a szerzetesekről, de a verbitákról nem vagyok benne biztos. Ez itt a most kis videóban bemutatkozás, illetve a verbitá rendnek a küldetéséről szeretnénk veletek megosztani. A mi rendünkben, amikor egy fiatal szándékozik belépni a mi rendünkbe, a mi szerzetes rendünkbe, tudnia kell, vagy készen kell állnia arra, hogy amikor leteszi a végleges szerzetesi fogadalmait, ott hagyja a saját országát, nyelvét, kultúráját, és oda megy, ahova az előjárója küldi, hogy ott végezze Krisztus küldetését, Krisztus örömhírét hirdesse az embereknek. A jelen helyzetben én itt vagyok, a Kongóból Magyarországra. Neked mi a tevékenységed, mi a küldetésed?